Jó estét kívánok, tisztelt vendégeink, kedves ünneplőközönség! A 17. kerületi önkormányzat és a Vigyázó Ferenc Művelődési Társaság nevében tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket ezen a nem mindennapi, igazán különleges alkalommal. Elnézést, én magam is meghatódott vagyok. Nem sok embertársunknak és nem sok művésznek adatik meg szerte világban, hogy 100. születésnapján köszöntsük. Büszkék vagyunk arra, hogy kerületünkben élő Taljáni Sinkovics Jenő, aki ezt a szép kort megérte, itt lehet közöttünk, itt lakik a mi kerületünkben. Jenő bácsi sajnos nem tud közöttünk lenni, gondolatban bizonyosan itt van. Körünkben köszönhetjük azonban kedves feleségét, aki mellett Jenő bácsi megérhette ezt a magas életkort, elmondása szerint felesége szeretetének, hitének, gondos törődésének köszönhetően. Sok szeretettel köszönjük őt. Tisztelettel köszöntöm körünkben Barna Andor alpolgármester urat, aki április 11-én Jenő bácsi születésnapján otthonában is megköszönti őt. Köszöntöm mindazokat a kedves vendégeket, akik a művészeti élet különböző intézményeiből eljöttek mai kiállítás megnyitónkra, sokan vannak. Üdvözlöm körünkben Szinte Gábor festőművészt, aki Taljáni Sinkovics Jenő tanítványa volt. Ő köszönti majd a művészt a tanítványok nevében. Tisztelettel mutatom be Munkácsi díjas grafikus művészt. Mindezek előtt azonban egy meglepetést tartogatunk Önöknek. Íme Taljáni Sinkovics Jenő festő és grafikus művész körünkben egy videófelvételen, amelyet ma készítettek el. Örvendezzünk, hogy ez a világ, amely nem tud mindig szépet és jól gyújtani, adott alkalmat arra, hogy a szépet, a jót közötti vele mutatni, amit a percekben a kedves megjeltek láthattak is. Szeretném, hogy aki ide fárad, és meg akar látni a kiáltást, nem fogja megbánni, és sok szépet fog látni, mert idős koromban visszatekintve, érted, most is vannak, amit akkor látod, mindig csak ami szép, ami jó és kedves, az érdekelt engem, mint művész, és egész életem át ezt cselekedni, én hosszú életet égem, amit nem tudok eléggé megköszönni, csak örülök annak, hogy sikerült minden úgy, szinte úgy, hogy jobban már nem is tudtam volna semmit megszökni, mint a fiatalosabb azt hiszem pedig én egy öreg idős művész, hogy a szépet, a józsef, kedves szeresség a legjobban a részükben, és ez irányítsa az életüket, mert ez a nyugalmat is az nekik szépét teszi mindenki az élet, aki ezt akarja, és soha ne érezzék azt, hogy az élet nem adta meg nekik azt, ami kedves, mert ha ezt követik, mindig a szépet, a jót és a helyeset, érezni fogják a támogatást fölülről, és soha nem fogják megbánni, hogy ezt az utat követik, és kövessék is, amíg csak élnek.